A bútorművesség egyik díszítő módjával, az úgynevezett intarziával készülnek a faberakások a Győr-Moson-Sopron megyei téten. Az ország egyetlen szabadon látogatható műhely tulajdonosa azt mondja, ez egy olyan mesterség, amely az asztalos tanulóknak, lakberendezőknek, bútortervezőknek különösen ajánlott, de természetesen hobbi szinten bárki elsajátíthatja. Magyarország egyetlen nyitott intarzia készítő műhelyében vagyunk, és ez a mesterség egy olyan bútorkészítési technika, amely bár méltatlan módon, de kihaló félben van, és köszöntöm vendégünket, Kránicné Rikker Ildikót, aki ennek a mesterségnek a művelője. Milyen technikával készülnek itt téten a bútorhoz az intarzia darabok? Sok szeretettel köszöntöm Önöket itt a műhelybe, és nagyon örülök, hogy hát itt vannak, és köszönhetem Önöket. Itt a műhelyben végsősorban kézi technológiával és hát gépi technológiával készülnek az intarzia darabok bútorokhoz, tehát úgynevezett intarziás terítékeket készítünk. A gépi technológia az nem a lézervágó gépet jelenti, hanem itt a műhelyben látható egy nagyon-nagyon régi, már mondhatni muzeális darab, lombfűrészgép, és azzal készülnek az intarziák. Mekkora kereslet van ezekre a bútorokra és technikára? Hogy lehet ez? Hát magára a technikára sajnos nincs nagy kereslet, így a bútorokhoz sincs nagy kereslet hozzá, de próbáljuk azt, hogy minél nagyobb érdeklődés legyen ezután a technológia iránt, és ezért próbálom azt elérni, hogy megismertetni az emberekkel ezt a technológiát, hogy létezik, és van úgy, mint a szakmában is, tehát az asztalosok számára is, meg például a lakberendező belsőépítészek számára is. Ugye fontos az utánpótlás, mennyien vannak hazánkban azok a szakemberek, akik ezt a technikát ismerik, és még tovább is tudják adni? Hát az országban nem sokan vannak, van egy egyesületünk, az Országos Intarziakészítők Egyesülete, ahol körülbelül olyan 15-20 tagot számlálunk. Most ezek közül is nagyon kevesen vannak azok, akik professzionálisan tanulták ezt a szakmát, és viszont vannak egyre többen, akiket hobbi szinten érdekel ez a technika, és úgymond egy ilyen stresszlevezetőként tudják otthon például hobbi szinten űzni. A fiatalokat érdekli ez a technika, esetleg a fiatalabb korosztályt, akár a gyerekeket? Igen, érdekli őket. Itt a műhelyben van lehetőség például iskolások számára, művészetoktatási iskolások számára részt venni egy ilyen kis kézműves foglalkozáson, hogy megismerjék ezt a technikát, és esetleg későbbiekben el is mélyüljenek ebben. Aki idejön és szeretné elsajátítani ezt a technikát, tulajdonképpen mi az első lépés? Leülnek ide az asztalhoz, és mi történik? Hát első lépésként, mikor ugye a diákok jönnek, akkor elbeszélgettünk, hogy hát ismerik-e az intarziát, hol találkozhatnak vele esetlegesen a maguk kis életében, és utána egy rövid kis történelmi áttekintést veszünk át így az intarziáról, hogy honnan ered ez, milyen hatások érték, és hát most hol tartunk benne. Utána pedig van egy ilyen könyvjelző készítési foglalkozás, amikor is ugye elő van készítve nekik egy ilyen kis mintadarab, amit ők tesznek össze a saját ízlésük szerint, és ezt nagyon-nagyon szokták élvezni, és utána az elkészült alkotásokat hazavihetik, és általában ugye a anyukának, apukának, testvéreknek készítenek így akkor kis alkotásokat. Lesz-e utánpótlás akkor ezek szerint? Hát én nagyon bízom benne, hogy igen, lesz utánpótlás. Én azt gondolom, hogyha minél többen megismerik ezt a technikát, és érdeklődnek utána, akkor biztos vagyok benne, hogy azért pár embernek a lelkét ez megérinti, és biztos, hogy el fog benne mélyülni. Ha Magyarországon, nem is külföldön, mennyire ismert ez a technika, és mennyire más ez a technika? Hogyan művelik külföldön ezt a technikát? Hát külföldön azért kicsit nagyobb érdeklődési kör élvezi ezt a technikát. Olaszországot tudnám kiemelni, hát ott, ahol ugye a bútorkészítés Mekkája van, tehát ott nagyon profi szinten művelik. Angliában is vannak cégek, akik erre vannak ráállva, hogy intarziás terítékeket készítenek, Amerikában is. Tehát ahol azt mondom, hogy a bútor kultúrában benne van maga az intarzia, ott biztos, hogy megjelenik és tud belőle egy cég profitálni.
Személy szerint te hogyan képezed tovább magadat? Hát személy szerint én úgy képezem magam tovább, egyrészt külföldi honlapokat nézegettek, és ha tudok, akkor szakemberekkel beszélgetek. Volt, hogy Ausztráliából volt itt egy hölgy, ő intarziákat, tehát intarziakészítést tanított külföldön vele, nagyon jó volt beszélgetni, hogy ők ezt hogyan látják, hogy csinálják például az oktatásban, hogy jelenik meg egy-két technikai dolgot így átbeszélni, de hát mivel ez egy nagyon ősi mesterség szakma, tehát olyan nagyon azt mondom, nincs új a nap alatt, inkább gyakorlat teszi a mester, tehát sok-sok gyakorlást igényel, és másrésztről pedig inkább ilyen művészi fejlődést igényel, hogy magába ebbe a technológiába is ugye a művészetet bele tudjuk vinni. Kránicné Rikker Ildikónak nagyon szépen köszönjük, és aki kedvet kapott, fiatalok, idősek, azok természetesen mind elleshetik itt a technikát téten. Requiem címmel mutatja be új darabját a Feledi Projekt a Nemzeti Táncszínházzal közösen. A műzenéjét Balázs Ádám hollywoodi zeneszerző komponálta. Az előadásról Feledi János koreográfus mesél itt nekünk a stúdióban. Így van, szeretettel köszöntelek. Üdvözlöm a nézőket. Itt mögöttünk már a promófotókat láthatjuk, hogyha jól tudom. Lesz annyira sokkoló az előadás, mint amennyire